Az olasz motorok szerelmesei általában Ducatit vagy MV Agustát keresnek, pedig van egy harmadik marka is, ami már több mint 20 éve felét a nagyok közé. Az ezredforduló előtt az Aprilia komoly átalakuláson ment keresztül. A főként kétütemű modelljeiről ismert kis olasz gyártó előállt egy 1000-es Superbike-kal, ami rögtön kihívóval vált a csúcskategóriában. Az RSV Mille pedig nem az egyetlen nagy motortervük volt, sorban jöttek a csupasz és túra változatok is, mint a Tuono, a Futura és a Caponord, vagy épp a félidomos változat, mai tesztmotorunk, a Falco. Falco, azaz sólyom, ami a olyan sporttúra kategóriát próbált megcélozni, mint például az SV, a Bandit, vagy akár a VTR Firestorm. A gyártó egyedi vázat és hátsó lengőkat tervezett a modellhez, amik igazán igényesen megmunkalt alumíniumból készültek. Az első lámpahaj az első generációs RSV-re, ám az idomok vonalai összességében egyedi megjelenést adnak a gépnek. Az RSV 60 fokos folyadékhűtéses V2-es szívét örökölte, erejéből pedig csupán 10 lóerőt csíptek le. A teljesítménykörbe viszont kisimult, így több kraft jutott a középtartományba. A változtatásoknak hála a motor kezesebbnek érződik utcai használatban, ám a 118 lóerő még így is elég sok, főként, hogy nem kapunk kipörgésgátlót, az óriási motorféket pedig folyamatosan uralmunk alatt kell tartanunk, hiába a csúszókupló. A kuplunkat Ducati-szerűen kemény, jól lehet olajfüggős megoldás, mérföldekre van a japán vajpuha érzéstől. Jobb, ha hozzászokunk, hiszen az üres fokozat folyamatos rejtőzködése miatt gyakran kell behúzva tartanunk. A felfüggesztés sova és szakszelemekből áll, amik inkább sportosnak érződnek, mint sem túrásnak. Az ülés pozíciót sem mondanám kifejezetten túravonalnak, habár a korabeli olasz sportmotoroknál egyértelműen kényelmesebb, a mai trendekhez mérten inkább mondanám sportosnak. A kormánycsutkák érezhetően magasabbra kerültek, a lábtartók viszont mehettek volna lejjebb, hogy térdünk nagyobb szöget zárjon be. A jelekben ülve kicsit testesnek érződik, ahol a tank kialakítása miatt. Legtöbb helyzetben dinamikus és kényelmes, de a lassú helyerakadásért küzdeni kell vele. Olasz motor, tehát a fékek Brembók, amik harapnak is, ahogy kell. Szükség is lehet a fékerőre, mert néhány helyzetben kifejezetten nehéznek érződik a 189 kg-os szárassúly. A futómű stabil, így kiváló motor lehet kanyarvadászatra is, ám eltarthat, mire megszokjuk, nyers teljesítményleadását és hatalmas motorfékét. Utóbbiak miatt fokozott óvatossággal tennék csak fel túragumikat, az elektronikai segédletek hiánya miatt könnyen megcsúszik a fara. A szélvédelem pedig rendben, ahogy bebújunk a plexi mögé és húzunk neki egy kövéret, könnyen egy RSV nyergében képzelhetjük magunkat. Ennek egyik oka lehet az RSV műszerfal, ami mára már elég retro, de én szívesen nézegetem a sci-fi-szerű kiosztását, persze ennyi helyen igazán elférhetett volna legalább egy üzemanyagszintjelző. Benzin pedig fér bele, a 21 literes tank 300 km körüli hatótávot biztosíthat, még a tempós túrákon is.
Méltatlanul elfeledett sporttúramotor? Vagy csak egy lebutított teresvé? A Falco messze nem olyan rossz motor, ahogy az népszerűtlenségéből tűnhet. Az apríliai randtamlótalan bizalmatlanok voltak a valsarlók, pedig ha tudtak volna, hogy ezek a motorok milyen megbízhatóak és könnyen fenntarthatóak, biztosan több futna belőlük az utakon. A gyártó nem spórolt az alkatrészeken, így a Falco kiemelkedett kategóriájában, és még ma is egy jól felszerelt motornak számít, aminek a piaci helyzete igazságtalanul alulértékelt, így ma majd meglepően jó arra lehet hozzájutni. Ha tetszik a forma és hasonló kategóriában gondolkodsz, a Falco sportos élménymotorozást kínál, kényelme pedig közepes túrákra is alkalmassá teszi, így összességében egy igazán okos választás lehet.